Kívánok boldog régi évet. Most, hogy a szem a múltba réved, kívánok boldog régi évet. Kívánom, úgy éld meg a múltat, mint aki szívből megtanultad, mint ki érti a tegnapot, s mindent, mit tőle megkapott. Megkapta boldog régi éned, e most kimúló, múló évet, melyben 12 hónapig, mint egy főbérlő ott lakott, éned, mint hal vagy boldog lélek, vagy mint valami csillagfajta, úszott, mint fényes hal a vízben, mint repülőhal szállt át rajta, s amit lehetett, megkapott. Most köszönj el a régi évtől, s nyiss az új évre ablakot. Nyitott szemed repkény a kenyerekben. Motto Juhász Ferenc sorai. Majd becsöngetünk a hosszú út után, s mikor a repkény között az ablakon kinézel, fehér lesz piros arcod, s jössz lefelé a lépcsőn gyűrötten, szolongva. Első rész. Vár egy leány a múlt században, az ablaknál áll és így beszél. Ha én volnék a név más, és ő volna a név, ha mással hangzó volna, és én volnék a más, ha ő volna a szem, és én a látomás, ha ő volna a szív, és én a dobogás, ha mással hangzó volna, ha ő volna a G, én azt szeretném, bárcsak lehetnék én az E. Vagy ő volna mondjuk a V. Így lehet, én így lehetnék az övé. Második rész. Jő egy fiú egy más időből, és hallható, hogy így beszél. Becsöngetünk a hosszú út után majd, s mikor a műtőablakon kinézel, s véres, legörbült szájjal múlt időt, s el nem jött múlt időt idézel, rád tör a repkény és a lomb, és susogó keretbe foglal, testeden átfonódó gyöngéd és végtelen kacsokkal, és repülsz egy helyben állva a kenyerekben, lobogó bőrruhában, miközben éber, nyitott szemed, repkény és látomás súrolja föl fehér és piros fogkefével, s bőrödön jéghideg talppal szaladgál a fölismerés s a csöngetés, s kihűl az özvegy a műtőasztalon, s a szájban a kérdés s a jégverés. Miért jöttél? Ne jöjj közelebb! Vigyázz! Ha jöttél volna eddig. De nem, itt van az őszutó. Hülyén táncol és jajgat az erdei állat a fák közt. Új bundát s karmokat növeszt a téli fényben, és aludni szeretne. Ha nem nappal jössz, s nem gyalog, és ősszel, és nagymosáskor, vigyázz, a műtőlámpa éppen lábunk közé világít. Látod, ha korábban jössz, ha korábban jöttél volna, nem ma. Nem ma, máskor.
koppenhágai aga testamentumából variációk a szerelemről, mely variációk abból indulnak ki, Kosztolányinak abból a feljegyzéséből valós vagy elképzelt eset volt ez, amikor egy társaságban, ahol különböző nemzetiségű barátok voltak jelen, egyik sem magyar, arról társalogtak, hogy a szerelem szó vajon melyik nyelven hangzik a legszebben. És akkor összevetették az ismert főneveket, az Amurtól az Amoreig, a Libéig, a Libovi, szóval mindent, ki amit tudott. És közben Kosztolányi azon töprengett, hogy ez a szerelem szó, ez mekegő, olyan szegényes, olyan kopottas, röstelt kiállni ezzel a szóval a többiek elé, és hirtelen ötlettel úgy improvizált, hogy azt állította, hogy magyarul a szerelemnek úgy mondják, hogy fülolaj, ami osztatlan tetszést aratott, és mindenki egyetértett abban, hogy a szerelem fogalmára a magyar nyelv találta meg a legtökéletesebb szót, a fülolajt. Ezek az előzetes ismeretek. A tényleges variációk pedig így szólnak, itt következnek. Az első. A fülolaj sötét verem. Második. Fülolaj, fülolaj, átkozott gyötrelem. Harmadik. Szabadság, fülolaj, e kettő kell nekem.